Mr. Dana lede mindenkinek, Mr. Danarról beszélünk, szakállas mint Kratos. Nevetése messze száll, mindenkihez elhatol. Fortnite-hoz gurítja, streamelésnél csúcs. Pókember szívében a hősök közt lépkedünk, fut. Bejönnek a skinek, inventory full. Győzelmi tánc, a chatben mindenki cool. A játék közben szabadul az adrenalint. Mr. Dana vezet, nincs ellenfél, ki lenyomja, mint kilinc. Szakállas harcos, Kratoshoz hasonló. Vidámságával a csetet feldobó. Streamelés királya, Fortnite vezér. Mr. Dana neve mindenkinek egy példaérték. Pókemberes pózban, websling és bounce. Villámként pattog a falakon out. Mindig új stratégiák, újabb trükk. A stream közönsége mindent imád, nincs szünet, csak följebb lépünk. Számítógép előtt nem csak egy gamer, egy közösség vezére, inspirációs fényter. Fortnite, történetek minden szárnyal. Mr. Dana hangja, a chaten nincs párja. Szakállas harcos, Kratoshoz hasonló. Vidámságával a csetet feldobó. Streamelés királya, Fortnite vezér. Mr. Dana neve mindenkinek egy példaérték. Na jó reggelt, hello, sziasztok! Szia Melcsi, szia Zsola, Mizús, hogy vagytok? Ki hogy aludt? Közben indítom a kameszkót. Ugye a The Last of Us Left Behind DLC-t fogjuk most kijátszani. Megnéztem kb. 2 óra, tehát nem olyan vészes. Egy kis háttérsztorit ad Ellie-ről. Ugye ez a találkozás előtt történt. Itt számít bármit, hogyha rakok ráruhát Ellie-re? És mi ez a mod? Ja, modelleket meg lehet nézni, nagyon jó. Arra nem költek el pontot, köszönöm. Kinézetek. Nézzük csak. Ha itt rakok Ellie-re... Ja, ez is pontba kerül, akkor nem költek ezek. Ugye ebből a pontokból lehet feloldani ezen végtelen lőszert meg ilyeneket. Akkor nem költekezünk, maradunk sima ruciba. Közepes teljesen jó. Nem kell pármodet, így jó, ahogy vagyunk. Go. What? Fireflies? Get down! Oh! Who the fuck are these guys? Stay the fuck back!
Kitartás majd Melcsi a munkához. Ugye egész jól aludtam. Igaz, az ébresztőt egy órával keltem, de kialudtnak érzem magam. I think we're safe. Joel? Joel? Shit. Joel, here. Mondjuk ez a visszaemlékezés, nem tudom miért van, mert jól tudom, a DLC a találkozásuk előtt van. Vagy lehet, hogy van értelme annak, hogy visszaemlékezik. De ja. Ezek a találkozás előtt. Riley? Ow. I landed on my hip. What the hell? I thought I was bitten. I know. It was kind of awesome. You're not gonna kill me, are you? I haven't seen you, and I don't even know how long. 45 days. Well, 46, technically. Wanna know what I've been up to? All this time, I thought you were dead. Yeah. Here. Az Zsola legalább pihizzel rád fér. Ti is hoztad el egy kis esőt. Így süt a nap. Still no roommate? I had to sleep under Liz for 3 years, and you know how bad that girl smelled. You're a firefly. You still have it up. What are you doing? I'm making sure I don't get caught with a firefly in my room. Relax. There are no soldiers on the entire floor. Here, congrats. Hey. Are we cool? Are we cool? I disappeared and you're mad. And I owe you an explanation. Let's get out of here and I'll tell you all about it. It's almost morning, and I have military drills. You know, where we learn how to kill fireflies. Put some pants on and let's go. I'm so dumb. Oh, come on. When have we ever gotten into trouble? Jó. Shit. Come on, dude. Ja, vagy hogy miközben Joelt ápolt, emlékszik erre vissza, és akkor azért volt fontos az átvezető? Gondolom én. Okay, I'll put you on your side. Jesus. I should buy us some time. Find something to stitch you up, okay? Callus, keep an eye on him. I'll be back in a flash. Promise. Ja, már tudom. Jó. Hülyeséget mondtam, tehát úgy játszódik, hogy közben meg kiderül, hogy Ellie-vel merre járkáltunk, meg Joel felépülések közben. És közben vannak a flashback-ek, így már oké. Nem emlékeztem rá pontosan, hogy is van a DLC, de akkor így. Tehát akkor azért is írta ott a felirat, hogy ez a játék eseményei közben játszódik.
Aha, és nincs semmink. Az... karrier. Shit. Klikkerek vannak viszont. Weston's Pharmacy. That sounds promising. Mhm. What the hell? Did you just swallow the pills and leave the bottle? God. Come Az is on. üres. Of course. Everything's picked clean. Ah. Oké, okay. Majd tudunk craftolni. Oh, come on. Aha. First aid kit. How the fuck do I get inside? Ö... Papíros? The pharmacist. Maybe he's got a key. American Princess üzlet, oké. Okay. És van ott egy kódunk. És hát ha onnan oda jutunk. Aha. És el is vettem, mi volt a kód, köszönöm. 35, 30, 31. Right, Ja! left. Eli magától, azt nem... Nekem, oké. Okay. That worked. Jó kis rántottát szalonnával. Majd én is azt tervezek. Shit, spores. If you're gonna jump out at me, go ahead and fucking do it. Ez is ezt csináltad? Let's go. Valamit már tudunk is. Meg nem tudok craftolni. Itt már klikkel lehet, itt nagyon el van búriánozva minden. Aha. Ah, yuck. Oh, man. Don't come to life, don't come to life. Nothing. Where is it? Kulcs az ajtóhoz, let's go.
key. Ja, Pharmacy. Let's do it. a futófülkés képek. Fotófülkék még vannak? Egyáltalán nem is láttam. Tudom, hogy plázákban is voltak annó, meg ilyesmi. Ah, shit. Hát ez ott úgy gond. Fotófülkék. Tudom, amikor beültek és így csináljátok a közös képeket. Pont arra szeretnék menni. Ja. Azt mondtam, hogy rántott át szalonnával. Még elég nem tudom, minek veszed elő a fegyvert, mikor amúgy nulla ammó van bele. Yes. No. És az is üres. Jó reggelt, Viktor Mizu is, hogy aludtál. A military helicopter. That's gotta have something. Hang in there, Joel. Tudod még szétnézni. Semmi, nyilván. Ez nem túl sok. Jaj, fogjuk rá. Not this way. Nem túl meggyőző. Meg vagyok, köszi. Ha még pihis vagyok, csomagot is várok, 2 is, elvileg jönnék káma. Szóval most boldogság van. Jó úristen. Nem is lehet fölmenni, jó. Yeesh. Ja. Végül le. És nála van bandage, let's No go. sutures. Well, at least I can use this. Gondolom magára használja Eldi. Aha. Ezt el is tekerjük. És hát tudunk is craftolni? Oké. Okay. Nem tudom, miből craftolni, köszi játék. Azt írod, hogy készítsek. Erre nem jövünk. Ja, ott voltunk lent. És most? Repcséhez kéne jutni. Vagy helikopterhez, bocsánat. Nem itt Here we voltunk. go. Ja, nem itt voltunk, mert az másik oldalon üző. Up here. Most
Visszaemlékezés. Oh, man. That was close, huh? You're kind of fast there. I'm impressed. Thanks. Well, come on. Up we go. So, how did you find them? The fireflies? Yeah. Remember that firefly you bit and stole his gun? Yeah, I remember him. That's Trevor. I saw him walking down the street, so I tailed his ass. I followed him into this alley, and all these fireflies ambushed me. They took me right to their hideout. To Marlene. Were you scared? Terrified. I thought this time she would actually shoot me. But instead, she just says, "What took you so long?" She was Mennyire most körbenézni a loot után? And she just made you a firefly? something like that. That whole almost killing me thing was a test. She wanted to know I was committed. Oh. Come on. We're making good time. Who do you hang out with these days? I don't know. No one really. What Jó about, reggelt, kis you know, the rest Mizu of the is, guys? vagy aludtál? How are they doing? Riley, those are your friends. But you talk to them. Yeah, I guess. Have you found the light yet? Oh, har har. Oh, I'm sorry. I didn't mean to offend your people. So what? Igen, és arra gondolok, hogy az ilyen flashback-eknél nem lesz, tehát nem szükséges a lootolás, itt csak a sztori megy. És arra tudok gondolni, így jobban belegondolva. 30 days, my ass. People are getting infected all the time. They just do a good job of hiding it. You've run into more. Aztán majd kiderül. As part of my initiation, they actually made me kill this. De nem mostanában játszottam. Let's talk about something else. Oh shit! Hide! Man, sorry. I'm a bit jumpy lately. Careful, it's wet. Hey, so maybe I should join the Fireflies. Ellie, that was the first thing I asked Marlene. She wants you safe at that stupid school. I'm not És even telefonon, supposed to see you. I see. Why does she care? She's worried I'll get Ki you is in rántotta? trouble. Az igen. Én is lemegy a stream, azt neki állok. Hey, remember the first time I brought you here? What are we doing here, Riley? I have a surprise for you. What? Is it a dinosaur? Ennek kicsit ilyen Emma Stone-os arca van. I'll Lehet, do hogy it csak én right látom hand. bele. Dinosaur. He'll just have to wait and see. Jó, se szana, az igazi. You know, I got them back. Our water guns? Typhoon Blitz. Bullshit. You telling me Corporal Dickhead gave them back to you? Of course not. I had to sneak into his office. Riley, I had them in my hands. But your ass got caught. My ass got caught. I can't believe Winston's gone. You heard? Yeah. Do you know how it happened? They said he just fell off his horse. Heart attack or something. Man. Well, how many people get to die of natural causes in this world? None that I know of. Exactly. So, let's see what he left us. What? Mhm. Is this Winston? Man, guy used to be handsome. Bingo. Want some? Persze! Együk. Sure.
Watch out, that's not beer. Please. Nem sör. Oh! Oh my god! Oh, here. It's disgusting. Cheers, Winston. Ooh. That's strong. Come Súly on. visszarakja, haló, kupak mindenik, ez ki fog folyni. What happened to Volt egy Princess? pacia. I assumed after Winston Hercegnőnek died, they took hívták. her. Poor horse. She's probably out there terrified. Man. Ott állt. Az biztos jó ötlet? Ellie, help me lift this. I hate falling. It always feels like we're gonna get crushed. It's fine. I'll go first. Hát akkor nem megyünk sehova. You know what? How about we find another way? Yeah. Sounds good. Az az ajtó. Vagy akár ott úgy. Hey, Riley. You know what? I'll get you up and over. See if you can unlock it from the inside. Good call. Well, you see anything? Riley? Aha. You dick! That's 2 times today! How the hell did we never find this place? Come on, I got the perfect mask for you. Riley, Fostam, Perfect. pedig ez nagyon is volt hiányzt. Milyen maszkó? Check it out. Farkas? what is that, like a wolf man or something? Put it on. So stupid. Yeah, badass. Now roar. Roar. Ellie, really? Fucking roar. Roar! There she is. Now let's see what else this place has. Man, look at all this stuff. Hoppá, 50% kedvezmény, jó. Az hercegnő. Those masks are even cool. Harcos hercegnő. Nővérke. Vampír, zombi. Vampires are like, hey. I am Count Dracula. Csodatos az az. Well, actually, Countess. I am Countess Dracula. Yeah. Az első jelmez. Van itt Nathan Drake jelmez, Uncharted 2-es, oké, kis easter egg. Van farkas jelmez, ninja jelmez. Jax jelmez. Skeletons seem like they were Jelmez, asleep. tündér. Pici vámpír. Ó. Bossy maszk. The ruby slippers! What have you done with them? Oh my, Toto! What will we do?
Oh Okay. man. Ask Skeleseer a question and shake for your fortune. Okay? Are we gonna die today? Nothing. Huh. You gotta turn it over, genius. Oh. Seems dreadfully unlikely. Ja, Huh. fasza. What relief. Van még itt maszk? Van itt valami. Mi ez? Oh, triple phoenix. What do you think? Adorable. Waxing. Milyen jó az a vac is. Azt szerintem ennyi. I got an idea. See Igen. those cars down there? Yeah. Red one's yours, I'll be blue. We throw bricks. Whoever breaks all the windows to their car wins. Are you kidding me? I'm like the brickmaster. Right. Loser has to answer a question. No sarcasm. What is this, truth or truth? All right, fool. You're on. Yeah! So close. Bam! Boom! Kérem. Two down. And that's how you do it. What? Bullseye! Crash! All right. Last one. Bullshit. Fuck. Ne! Lecsesztem. Hol van tégla? Stop. Megvan az összes. Rick fucking master! My car had tougher windows. Yeah, whatever, loser. All right, question time. I'm scared. So, what does Marlene say about my mom? Not much. I gathered that they were friends even before the outbreak. Oh, and she said your mom was a nurse. A nurse? Apparently they argued and fought a lot, but they were close. Sound familiar? Right. Come on. Let me show you this thing. We're almost there. Oké. Köszönöm a követés, Mouse. Hello, hello, mi újság? What are we doing here? This place is creeping me out. So, you know how we thought they only powered certain areas of the city? Yeah. Follow me. Ellie, this way. Ja, hát persze. Ez így szokott lenni. So, turns out, the whole city has power.
They just flip the circuit breakers. All you gotta do is flip it back. There's no way this is gonna work. What did I tell you? Wait, so the whole mall is lit up? Let's go find out. Hivatalosan van hozzá magyar felirat. You ready to see this? Wait, I know what you're trying to do. And I'm really glad that you're not dead. I mean, I'm glad that we're back together and I didn't mean it. Ha magyar szinkronra gondolsz, az All that stuff. még nincs, nem tudom lesz egyáltalán, hogyha lesz is, ugye az már fan szinkron lesz. Mondjuk én örülnék annak is, csak hát ugye az kell egy combos PC is. Riley, you're such a sap. Bet you started it. Oh man, Are you ready? totally. Are you kidding? How the hell do I get up there? Nincs itt. A harmadik kiadásra sikerült hozzá csinálniuk magyar feliratot. Az előző verziókhoz, kiadásokhoz nem volt. Thank you, military. Any way to get this on? Follow the cables. Right, Joel? Muníció, az jó jel. Listározunk. Cica! God! Fucking cat. Come on. All right. Akkor arra nem megyünk. God, that's freezing. Jesus! Are you trying to kill me? Titus szétszed mindent. A sorozat az első évad még úgy, ahogy elmegy, a második évad az már gatya. Játékot nem múlja felül sajnos. Vagy közelébe sincs sajnos, nem is kéne felülmúlnia. Here we go. End of the line. Nothing? Aha, kell bele nyilván. Out of juice. Damn it. Needs power. Ez is árammal van. Wow. De hát ezt itt vagyok, azt nekik a Wednesday. Ha választanom kéne, én is inkább a cicára mennék rá. Az a gond, hogy a másik évad, de nekem alapból a castinggal elment, tehát hogy Bella Ramsey-t választották Ellie-nek. Pedro Pascal, mint Joel jól megy, de Bella Ramsey, mint Ellie. Na á.
Meg a második évet úgy képzeled el, Mouse, nem tudom, játszottál-e a játéknak a második részével. Na, a sorozat, a második évadban kb. A játék feléig van feldolgozva. És a harmadik évadban lesz a játék, második résznek a másik fele. Amit valószínűleg már, nem fogok megnézni. Jó reggel, Elmizu is. Visszaadtad pedig? Figyelj, hát neked kell tudni, melyik tetszik jobban. Shit. Locked. Azért mondtam, igazából vannak jó pontja is a sorozatnak. Például a látvány. Jó a látvány, meg egyes helyeket, egyes jeleneteket jól kvázi lemásoltak, mondhatni ezt. Itt így. Azért, hogy feljöttünk, mert... Más király. Igen, az valószínűleg gyakrabban vissza fog jönni, mint Wednesday. Ez több, mint valószínű. Oké, Sherlock. És csak erre kell menni. Mert itt még fej... Itt esetleg feljebb fel tudok? Nem. Akkor ide. Itt minden oksi. Most kiviszem a DLC-t. Aztán majd a második részt is. Meg hát ugye tegnap előtt vittem ki a Still Wakes the Deep-nek a DLC-jét is. És megnéztem, visszanéztem. Az eredeti játék kijátszása és a DLC között 1 év telt el. Majdnem kereken 1 év, ilyen pár nap különbséggel. Ugyanebben a hónapban játszottam ki 1 éve az eredeti, vagy az alapjátékot. Jaj, köszönöm játék, hogy jelezted, akkor vircáltam volna itt még pár kört. De hogy nyissam ki a garázsajtót áram nélkül? Köszönöm játék. Bra. És végig fogod nekem jelezni, nyissam ki a garázsajtót? Zseniális. Ja, azért megyek pár kört, mert... Itt most oké, írják, hogy nyissam ki a garázsajtót, de nem tudom, mert nincs áram. Kell benya. Kocsiból... Valahogy nem tudnék leszívni benzin. Nézd róla a videót. Ja, amúgy itt a kanda, csak hát nem veszem észre, mert amúgy ezt a játék nem jelzi rögtön azzal, hogy nyissam ki a garázsajtót. Empty. Maybe I can find some. Most már mehetek gyűjteni. Köszönjük meg a kocsikból. GG.
ezek a stalkerek. Látlak. Oxien... El, és tudok beszélni. Oxi, melcsi kitartást, ügyes legyél. Azzal ellednél el a összes kasztól. Hát még mennyien vagytok? Is that it? Yeah. Sounds like it. Okay. Find some gas. Empty. Ez is üres mi? Also dry. Köszönöm a kiváltás, kis rigó. Jackpot. Let's go. Alright, how do you do this? Take the hose and... Úgy, nagyon jó. Megindult. Here we go. Okay. Alright. That should do it. Mennyi elég lesz? Come on. Alright. Nagyon jó, ott azt a papíros meg akarom nézni. Lehet, hogy már megnéztem. Ja, nem, akkor azt automatikusan elrakna. Nem szóltam. Azaz. Meg is van. Oh, oké. Note to self, don't touch electric water. Got it. Well, this door's open. És akkor... Hogy megyek tovább? Vagy az csak ott ráz meg, vagy ha ide megyek, nem ráz meg? Megijedtem. Tehát ha belemegyek is, megbasz. Oké. Tehát... És megint ki kell nyissam? Oké, tehát itt volt a checkpoint. Úgy itt egy létre előttem, csak... Vak vagyok. Well, this door's open. A luttal voltam elfoglalva. Vissza legjobb megoldás? Igen, rájöttem. Megtaláltam. Easy. Easy. Keep looking straight. Everything's gonna be fine. You're not gonna fall into that water and fry to a crisp.
egy 2 garázsajtó. Most nem... Hey, jó! Itt Eli még kiskorú. Kisriga, fúj. Eduára, az. Ezt hova rakjam is? Miért? Én szóval biztos vinnem kell. Egyre hagyjuk ott? Nézzük csak meg, mi van ott. Ja, igen. Ténylegos. Ezt így bele tudom cseszni? Nem. Mert ez... Mert az úgy is van ellen. Direkt raktak bele ilyet, mert nyilván kötelező volt. Azt hiszem maga a színész is IRL, de nem vagyok benne biztos, és akkor amiatt emlékszek pontosan. De ugorjál, Eli! Az érdekelnek. Várj! Olyat nem tudok, hogy kinyitom és úgy rakom alá? Nem kell ugrálni. Jó reggel, Samurai Mizu is, hogy vagy? Hát de meg a kocsiba ültek és ott egymást nézték, és az hogy forgod? Azt meg kell nézem. Ez így hogy történt? Bedriftelt a kocsi. Oké. Na szóval az első végignézésnél is látszódott. Direkt úgy volt a kamera, meg az arckifejezésen is látszik, meg minden. Reggeliz és jó étvágyat, mióta eszem. Yeah, I hear you. Tiker? Passza? Az gond. Ugye nem tudsz fölmászni. Nézd, na úgy hallottam, a víz az jó dolog. Mondták chatten, hogy az a megoldás, a víz. Nézd meg a vizet. Nagyon jó. Te nem vagy olyan okos, mi? Te. 200-as. Get the hell out of here. Ha már elfogytam a módból. Jó, hogy Ella szerintem ez egy olyan felesleges szál benne. Ez ilyen kötelező jelleggel, mert már az Oscarnál is külön vannak díjazva ezek.
hogyha van olyan karakter a filmedben vagy sorozatodban. Tehát annyira egy felesleges szál, és amúgy semmit se ad az egészhez, hogy... De ez persze az én véleményem. Még mindig nem találtam ilyet, hogy tudjak craftolni medkitet. Valaki emlett. Itt nincs semmi. Here we are again. És már jó. Damn it! Where the hell are they coming from? Csúd vissza, Eli. Eli, miért nem csukod vissza? Új, még egy. Let's go. Köszi Lörköcsol a jó étvágyat. Megbasz. Ugri! Ja. Szeretem a gémet így, nem volt kihívás, tehát nyomtam azért, belenyomtam az órákat. Please be in here, please be in here. Szerintem kedvenc story game között van simán. I'm not letting you go. Ez így nagyon I'm emberi, not letting you go. nagyon meg tud érinteni, tehát... Are you ready? Totally. Are you kidding? Told you. Wait, won't the soldiers spot them all being all lit up? Nah, the exterior lights don't work. How do you know? This Firefly, Melanie told me all about it. Paci. Nem tudok paci. This looks fancy. Wanna try it? Azt akartam! Yeah! You ready for this? What are we doing? Whoa, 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 whoa. Riley, come here! No, you got this. Go. What the heck? This is awesome. Oh, man. Come on, get up here. Sit next to me. All right, wait up. No, man. no. I just got on. Live! Phooey. Well, I loved it. So there. Oh. I got something else. What is that? A vicckönyv. What did the triangle say to the circle? What is that? You're so pointless. Fuck you! You found another pun. Most komolyan egy viccet What fullra did Hannibal get when he másképp goes to izé, tehát egy party? magyar viccet csinál, de mindegy. A cold shoulder. Here, it's for you.
You know, you might just be my favorite person again. Just saying. I know my girl. Just saying. All right, you ready? All right. I heard two peanuts walked into a park. One was assaulted. Oh! Good one. That was a good one. A boiled egg in the morning is really hard to beat. Komolyan magyar vicceket írtak bele? Nem tudom, gondolom szándékosan. I'm reading a book on anti-gravity, and it's impossible to put down. Amit nem lehetett úgy lefordítani, gondolom azokat. Így csak It's érdekes. not that the guy didn't know how to juggle. He just didn't have the balls to do it. Oh. I'm glad I know sign language. It's become quite handy. That's silly. Úristen, de rosszak. I forgot how to throw a boomerang, but it came back to me. Yeah. When a clock is hungry, it goes back 4 seconds. Oh, yeah. get it? Yeah. It goes back 4 De ezt is miért kellett másképp fordítani? Ez érthető lett volna magyarul is. I once heard a joke about amnesia, but I forget how it goes. Good one. When the power went out at the school, the children were delighted. Miért mások magyar felirattal a viccekra? All right. Csak néhány van rendesen úgy lefordítva, hogy kell. Hey, Pedig vannak olyanok, amit magyarul is lehet érteni, tehát úgy is átjön a poén. Jó tájt mondj hozzá, Zsola. Ellie, we're so doing this. Még kell kipróbálni? Micsoda? Azért a fotó fülke. Ellie, come on. You broke my camera. How does this I work? want new pictures of us. all right. Huh, still works. Ooh, themes. What are you gonna pick? Maybe love. You trying to woo me? Love it is. Oh, okay, smile. As an angel. Okay, something creepy. Oh, let's make an ugly face. Okay. Squishy face, squishy face. Okay, let's make a silly face. Okay. All right, be all sexy. Ooh, so sexy. Oh, it's all done. Oké. All right. Jó lesz. Huh, these look great. What's a Facebook? Maybe it prints our faces in a book? Igen, tehát mert hogy játszódik? Tehát 2030 valahány, vagy nem akarok hülyeséget mondani. 2033 talán? Nem What vagyok should I benne write? biztos. Just type some stuff. Write your last name or something. Okay. And there. Ooh, cherry. Micsoda? És tényleg behozza, ha meghozták! Jó, erre nem számítottam. Kurva jó. Oké. No internet connection. What does that mean? Oh, we can just print our pictures. Kötebb fólinak, Hopefully oké. it's actually gonna work. I know. Hit retry. Okay. What? Oh, come on. Fuck you. Nyomtad úgy! Maybe if I type it up. Azaz, úgy, igen, úgy, az jó. Uh-oh. Oh, what just happened? I think we broke it. I think we did too. So, Oh. you want to keep exploring? Hell yeah. Szevasz, Fóli.
lettem idézve, így van. Mizu is megy a meló? I hate that lady. Why does she have to sound like such a dick? I know, right? Here's how I do it. Attention. The 6 a.m. shift starts in 10 minutes. Oh, okay, let me try. Citizens are required to carry their ID card at all times. Report Nem all mondod, signs akkor of bejött. infection Igen, azt láttam, to beküldted a the képet, akkor bejött a nearest vintides dolog. Remember, Inaction costs lives. Yeah, that would definitely be better. Ilyenben amúgy még általánosban voltam, basszus. No fucking way. Mit is nyomd? A House of the Dead-et? Azt hiszem az volt a címe, az kurva jó volt. Az ele voltunk egy ideig. És az címes lesz. Nagyon olcsón találtam. Értékelésre. Kiderül. Turn on the engine. Alright, these are my guns. Let's go for a drive. Oh, shit, Ja nem, volt a fotófülkés rész, ott, hogy megosztás Facebookon. Mondom, oké, igen. És behozta az ilyen megosztás menüt, és akkor feldobta a friend listemet, hogy meg el tudom küldeni a játékba készített képet. De amikor így izé. Mondom, mi a tök? Meg is lepett. No, don't tell me it's busted. it's busted. Man, for a second I thought I was gonna play it. You still can. How? All right, come here. Close your eyes. Do it. Okay. Use this to move. This is your punch, this is your kick, and you block with this. Okay. First, you have to choose your character. You're playing as the unstoppable, claw-wielding, yet drop-dead gorgeous Angel Knives. Am I supposed to picture all this? Eyes! Okay, sorry. She stands on the edge of the Shadow Temple, an ancient mystical building Köszönöm, where they kiváltás. hold the tournaments of the immortals. Your opponent, Black Fang, steps out of the temple. He's this super ripped white dude with 3 arms. He's out for your blood. The music kicks up as he gets into his fighting stance. You ready? Bring it. Round 1. Fight. Round 1 starts. Black Fang rushes towards you. He throws a double punch in your direction. Jump up! There. He overshot you. You land behind him. Quickly, punch him in the back. You nailed him with a wicked elbow, taking off like 15% of his health. Yes! He spins around and comes back with a Shadow Claw attack. What do I do? Hold back and block to counter. You throw up your elbows just as he executes his combo. You skid backwards but take no damage. The final block knocks him off his balance. He could recover any second. Quickly, counter with a heavenly lift. Down, up, kick. Nice. He grabs you. Na már nézd, Punch to break free. Kisegó már sippeli őket. Up, block, and kick for a blade jump. Block him. You got it. Down, forward, punch for his special move. Yes! Fuck him up. Yes! Stylish. Ah! Elcsesztem. Pedig jó a DLC is. Kis háttérsztorit a Deliről. The screen turns dark. Angel Knives' blades begin to glow. She pierces his torso again and again until his Hát már heart játszik. flies right out of his chest.
She winds back her leg and roundhouses his head clean off. A geyser of blood covers the entire playing field. Oh, nice. That is an ultra kill. Angel Knives throws her fists in the air. You win. Fuck yeah, I win. Not bad for your first game. So? It was all right. You loved it. Yeah, I kind of did. You hear that? Hey, you know what? We should head back. I need to head back. You got plenty of time. Riley, I don't have any more strikes left at this place. Tomorrow we'll just pick up where we left off. I can't. We'll just do it another day then. Okay, Firefly Girl, when? They've asked me to leave Leave what? Boston. I'm supposed to join a group in another city. Ha megnézem, Fóli. I argued with them to stay here. But you know how Marlene is. Nothing's easy with her. Everything's a test. They're picking me up tomorrow. Okay. Jed nálad kértünk ma a requestet? That's it? Vagy nálam? Well, what do you want me to say? Szavasz I don't Máté know. Mizús. How about some friendly advice? I'm serious. Nálam. Why did you bring me here? I wanted to see you. No, why did you bring me here? 2 éve bannó van, és most kért requestet. The fuck? I don't know. Viselkedni fogok. You want my advice? Utolsó üzenete egy Go. Among Us karakter Dákóval. Come on, let's just say our Mindent goodbyes. értek. I'm gonna go check out this music. Riley. Riley! Alright. Damn it. De most mi alapján jött neki? Mátének köszöntöm. Where did she go? Riley! Kérdeztem, Riley! ezt mondom, hogy szia Máté Mizús. Vagy valami ilyesmit, vagy nem. Csak ez a gyors ráestem az umbanra. Hát a request-én meg tudod nézni az utolsó üzeneteket. És az utolsó üzenetet, amit beírt, ott volt ilyen szöveggel kérve egy Among Us karakter, akinek ott van a fallosz. Ugye Máté, nem látod, hogy ír? Így azért kérdezted, hogy köszönöm a Máténak. Lehet, hogy bannoltad Mátét, nem tiltottad magadnál. Fuck are you looking at? Lehet. Hát de azt mondod, hogy másnál is így viselkedik a srác, akkor nem hiszem, hogy kell neki umban. De nagyon indokolatlan, hogy egy 2 év után gondolt, hogy viselkedni fogok, és csak ennyit ír. Na mindegy. You ever seen anything like this? Are we just done talking? I don't know. Are we? You don't get to be pissed off at me. I'm pissed off at you. For what? Asking you what you think? When have you ever cared about what I think? We were good. We were better than good, and then you told me to fuck off, and then you just up and vanish. This whole day. You feel guilty? You want an out? I'm giving it to you. I'm supposed to be holed up on the other side of town. I get caught as a firefly, I'm dead. Guilt didn't make me cross a city full of soldiers, Ellie. And yeah, I did some shit that I don't know how to take back, but I'm trying. Speaking of, A pisztolyok! those water guns you've been dreaming of?
I nearly got shot for these. Surprise. Okay. First, I'm gonna destroy you. And then we'll talk. You're about to get drenched. Let's see what you got, Firefly girl. You getting scared yet? Åh, det passar. Ellie, come on. Oh, you're gonna pay for that. Suck it, Rogan! Damn. Damn it! Gotcha. Det är bara att gå på mycket jobb. Yeah, you feel that? Oh, you're gonna pay for that. Megvan. Destroyed you. I told you. It was pretty close. What? Yeah. You are delusional. Okay. All right. You count to 5, I'll go hide, and we'll hunt each other. Whoever gets hit first loses. Oj, oj. Okay. Close your eyes. 1, 2, 3, 4, 5. You ready? Vär... Oh, come Jag har kollat om det lät valahol. son of a bitch. That's 2 out of 3. Just go hide. 1, 2, 3, 4, 5. Time to die. Oh, Meg vagy. damn. Oh, what was that? 1-1. What's it gonna be now? All right, don't get cocky. Count it down. All right, go. 1, 2, 5. Ready or not, here I come. Megvan. Shit. Oh, shoot! Oh, shoot! What did I just do? Did you see those skills? Okay. Someone should revoke that dog tag. Wow. Now you're just mean. That's it. We're going again. Riley, I would love to do this all day. But you gotta go back. I gotta go back. Okay. Fine. Can I at least walk you home? Szupi, Zsola. Jó, itt vagy. Ja, már ő, hogy még sütni? Ja, hogy még azt nem, hogy túl vagy rajta. Come on, let me get my backpack. Akkor hajrá. Hey, so De mekkora adag rántotta lesz az? I said it like an asshole, but I totally meant it. You should go. I mean, this is something that you've wanted for, you know, forever, so who am I to stop you? És túltolod? Hát na, ami jó, az jó. No, please don't go. I'll be so miserable without you. I'll be fine. And you'll be fine.
And we'll see each other again. You should keep these. Not gonna do me any good. You still lug that Walkman around? Pedig a 6 tojás az, amivel azt mondom, hogy még jól is lehet lakni. What's in it? That tape you gave me? You really will be miserable without me. Shut up. Leave that. Follow me. What are we doing? Sokkal, ja. Ja, hát igen, az. Yeah. Really? Come here. Get your ass up here. So stupid. Come on. Teljesen jó volt. Here. What is it? Hey. What's wrong? Don't go. Tessék, kis Rigó, ott van. Sorry. Azt a kurva fúj. What do we do now? A Sauronnak a szája. But I don't think Marlene's gonna go. Wait. Joel! Gyűrűk, aha. Na például Samurai ezért is jól kijátszott a DLC-t, mert emlékszem, hogy annó, amikor a játék másik része megjelent, menjen fel voltak háborodva, hogy Elliből leszbikus csináltak. Ott már a játék, az első játék ideje alatt is az volt, tehát... Mert tudok csinálni egyet most már. Molót is? Nem, így molót most már nem. Viszont ilyet igen. Ja, neked az alapjátékból jött? Nekem abból úgy nem volt úgy különösebb ilyen... kontaktus semmi más lánnyal, vagy bármi. De csak... Én nem láttam bele. Ja. Gay vibes. Let's go. Pont olyan legszarabb vagyok. Hell. Relax. What the hell are we doing here? Who gives a fuck about that old man and a little girl? The sooner we find them, the sooner we get out of here. Make sure this area's clear. Hát, ez egy torkos. Ki lát? Kérem vissza.
Engem se az, hogy zavart, hanem sokan voltak felháborodva, hogy a másik részre csináltak vele ilyen karaktert, holott nem. Nekem csak akkor van bajom vele filmek esetében is, meg ezek esetében is, amikor nem ad hozzá semmi plusz, vagy úgy semmivel se lesz különösebb. Én például az Örökkévalókban, ott úgy semmi értelme nem volt. Hogy megtudtuk, hogy most neki van egy családja annak a fekete csávónak, tehát... Ott valami van a démonszok megszállták a bakelitet. The hell? Itt a filmeket megnézzük is, lehet köztük valami olyan, ami ismerős. Ugye volt egy Uncharted-os jelmez. Hát igen, azért mondom, hogy olyankor kicsit erőltetetnek érzem. De ez csak én vagyok. Ja, persze, persze. I'm coming to get you, Joel. Ez szerintem normális reakció, I'll szamuráj. fucking give him one. Nézzük a... I'm gonna get to him, stitch him up, and then I'm gonna get the hell out of here. Cringe az összes... Ja, hát... Igen. Majdnem azt, hogy Star Wars, de nem. Például a Netflixes filmekbe. Meg ott volt a Squid Game első évad, annyira fölösleges szexjelenet volt benne. Tehát, hogy minek? Tehát, hogy miért? Anélkül is működött volna a formula. Tehát a Netflixes izékben azt így beleerőltetik mindenhol. Így kötelező szexjeleneteket. Nem tudok semmi olyasmitől. Nem ezek között. Az persze. Ez moló... Ja nem. Nem tudok molócsa. De még filmeket is átnéztem, mert mondom, amikor voltunk bent ott a Halloween-is részvágnál, volt ott külön ilyen Nathan Drake-es jelmez. Hát amit is átva lesz kis utalás, valami film, vagy bármi. Which way? Man. Fucking freezing in here. God. I'm the last surviving member of my crew. And I'm gonna die in an air duct. Reagan, what did you expect me to do? I was bitten, and it was only a matter of time before she killed me. Even though I wasn't infected. She said she wasn't going to. But I could see through her eyes. Why else would she reach for her gun? Why the fuck did she reach for her gun? I was just talking to her. Fosza. If she wasn't lying, I wouldn't have to hit. She would have shot me. I'm sure of it. Then why'd she keep you? Anyone checking here? Fuck these guys. Ó, srácok, gyertek csak. I hear infected. Nézzétek, srácok, adok pár játszótársat. Úgy.
Ja, dehogy szamuráj, nem. Túlnyomó rész nyilván az. Megy. De nem csak az. Az itt van a szamuráj, az izé, ha érdekel, a VOD csatornám, ott a végigjátszások vannak. Tavaly decembertől kezdődően, vagy tavaly előtti decemberben, nem tudom már mikor csináltam a VOD csatornát. Viszont oda csalogatjuk őket, van nálam a... Tehát ha oda mennétek... És ugye az... Van még klikke? Csak az egy volt. Ja, hát igen, a Fortnite az... Igen, a Chapter 1-ben elkezdte a kollabokat. De a mostani Halloween, ahol a legtöbb van, nem vagyok benne biztos. De tavaly Halloweenkor is volt jó pár. Oksa Zsola jó itt megyet. Meghat mindenki akkor. Akkor jó, akkor összejött az a robbanós dolog. Annyi, hogy vadon úgy számolj, hogy idén március óta van meg ez a capture kártos dolog, szóval előtte valamelyiknél nincs egyáltalán ugye a chat, tehát nem látszik, hogy kivel beszélek. Utána találtam egy olyan megoldást, hogy rippelem a vodot, és akkor abból a chatet bevágom, és akkor úgy megy. Tehát az is egy ilyen félig meddig megoldás dolog volt. So close. I need a way around. Így most márciustól fordta ki magát igazán, azt úgy mondanám. Vagy már a VOD is élvezhetőbb. Egy molót összedobok. Mert közére eddig nem volt szükség. Jó, mert a skate. Okay. Ott van egy klikker, az kéne első soron. Miről pattan meg a nyíl? Az ajtóhíd boxer, azt nem mondom. Így is lehet. Köszönöm a kívánást. Tüdüm. Tüdüm. Kill each other, you fucks. Ezt kérem vissza.
Üdv, hello! Mennyien vagytok? Mit csinálsz? Kösz. There. That's it. Mit tízed, Zsola? A 2 évvel ezelőtt bannott, amit már Fóli mondott? A tegnapi ember, aki beszólt, az csak T-út kapott, ha arra gondolsz. És beszólni akart. Igen, te látod, mikor lett bannolva? Nézzel meg, Zsola, hogy mikor volt az utolsó üzenete. Az nem tegnap lett bannolva. Tegnap kérte a feladás kérelmet esetleg. Két éve bannolva van a srác. Jó, Zsola meglátta az üzenetet. Akkor már felnőtt? Esélyes. Minden esetre nem foglalkozok vele, nem folyok újra bele. Honnan jöttünk le? Ott másztunk át. Ja. Köszi játék, már én is terveztem, tudtam, hogy arra kell menni, csak körbenéztem. Annyi, hogy nyilván hagyjad a tiketes kiváltásokat, ahhoz ne nyúljál, Zsola. Az egyértelmű. Azt majd hónap végén sorsolás után. Ha valaki kimaradt volna, hogy bármikor vissza tudjam nézni. És szokott menni egy check, hogy külön magamat felírom jegyzettömbbe, de utána még át szoktam ellenőrizni. Minden nullázva? Fassa. Pedig kiszoktam ilyen nézőbe is. Most lehet, hogy nem írtam ki DC-re, de ott is már mondtam az ilyeneknél, hogy ne legyenek törölve. They're gonna get him. Nem kell kigyűjtened. I gotta do Nekem something. fel van írva, csak hogy vissza szoktam ellenőrizni. You gotta do something. Jaj, de jó.
Még én abban a 3 késvágásban abban fájdalnám a dolgokat. Oké! Valaki gyorsabban nem intézti dolgokat. Hát, én azt kaptam. Jaj, de jó, akkor jó, akkor... Nincs nyugi. Akkor így nyomjuk. Oké. Utolsó áramlövésen már nem tudom mi lett. Max Payne-es az a... cucc. Vagy csak én látom bele. Nem, csak én láttam bele. Az arc miatt. Úgy játék értem. Mit tudok craftolni? A lába közé, bro. You see anything? Not a damn thing. Oh, God damn it! Jó, hogy van ennyi. Úgy van. That's that. Diszpannolt. Meghalt és eltűnt. Lol. Ilyet se láttam még. Legalábbis ebben a játékban. All right, Joel. Let's get this. Oh, Down there, by the door. Got her pinned down. Go finish her. fuck you! Fine. You wanna do this? Nem szeretek ijeszkodni. Let's do this. Watch my back. Let me... Okay. Csak mire érted, felhúzom, addigra 3-szor lelő. De megint segbe! Nem kell soha, minek szednéd össze. Nem tudod visszarakni a kiváltások közé. Tehát annyit érsz el vele, amennyit én, hogy fel van írva. Érted? De mi a... Ja, hogy onnan. Ja, meg te... Oké.
hosszú lesz. Pay for this, you little shit! Jó. Nem jó. De nem, ott volt bassz meg az ammó. Hát ez ide lehet. Remélem fáj. Az egy torkos volt. Nem, nem, nem. Ja. Nem, nem jó, nem jó, nem jó sehogy sem, mert akkor meg az a kettő nem jön le onnan. Úgyhogy én ott eldobom a malót. Csak utána. Ammót adj, ammót adj. De megint segbe meg kapok egy headshotot. Erre nem számítottam, hogy ez hosszú lesz. Annó is ennyit szoktam menni ezen a részen, már bocsánat. Here she is! She's in here! We think you're going. You're gonna pay! Megint jön segbe. De... Pedig ez a körül most jobban ment a játék hibája miatt, nem vettek észre. Hey, is she over there? She's gone. Fan out. Ah! No! Szóval most nem droppoltam mód, jól láttam. She's not here. Biztos? Watch my back. Oh, fear! She's in here! Likerek jönnek, jól hallom? Az még úgy tetszik pluszba. Ó, hát akkor te lesztek.
Viszont itt van az ammó. Jó. Én ott le tudok menni, úgyhogy egyik klicker se esik nekem. Akkor jó leszek. Waff. Ezek engem is észrevesznek, úgyhogy meg nem. Nem tovább enged a játék anélkül, hogy most itt mindenkit le kéne mészárolni. Kiderül. Ammo. Á, nem! Miért mehetnék tovább? Fasza. He. Hát. Miért az üveget vágtad hozzá neki, Ali? De engem basz, miközben jönnek zombi. Még meg is érdemled. Úgy instantát is változott ez az a csávó? The fuck? That's it. If anyone's Okay. alive, don't even think about surprising me. You line up like your friends, you hear me? Yeah? Yeah. Ott is van. Csak összeszenvedtem. Found here the door. This way. Ellie. Puti! What about our backpacks? Fuck the backpacks. Shit. Oké, arra sem megyünk. The gate, help me lift it. Find something to prop it up with. I'll hold it. Hurry. Ellie, they're almost through. Ellie. Okay, go. Igen, én is elfelejtettem. Én tökre abban a tudatban voltam, hogy csak ez a rész van. Csak ez a visszaemlékezős. Nekem is mondom, úgy vezettem fel a stream elején is, hogy... Kiment a fejembe nekem is, hogy... Van ott játékesemény közben játszódó is. Ugye mikor Joel tápolja. Ellie, you with me? Yeah, I'm right behind you. Keep running. Fuck. All right. Up the stairs. The scaffolding? That's our way out. It's Betsy! Oh, they're behind us too. This way. Go, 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 go! They're getting closer. Just follow me! Utána én vagyok elő. What? Csal a játék.
think it's clear. Ellie. Ellie, your arm. Ó, csak kis Rigó. Kösz szépen, hogy itt voltál. Hello, hello, kitartás, hogy melóba. No, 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 no. Don't worry. I've done this before. I'm kind of an expert. Ish. Just stay calm. Stay calm. There's some more stuff over there you can break. What are we gonna do? The way I see it, we got two options. Option one, you take the easy way out. It's quick and painless. I'm not a fan of option one. Two, we fight. Fight for what? We're gonna turn into one of those things. There are a million ways we should have died before today. And a million ways we can die before tomorrow. But we fight for every second we get to spend with each other. Whether it's 2 minutes or 2 days, we don't give that up. I don't want to give that up. My vote? Let's just wait it out. You know, we can be all poetic and just lose our minds together. What's option 3? Sorry. Come on. Let's get out of here. Yep, azért mondom, kb. 2 darabig játszani. Nyilván, ha kevesebbszer haltam volna, meg ennyi se lett volna. Ja, meg itt fordítod már jó? Itt legalább a remake-ben benne van a DLC, és nem kell külön megvenni, mint az előző 2 résznél, ha már újra kiadták. Harmadjára. Remasterek. Én upgrade-eltem a Part 2-nek a remaster egyére, de amúgy szerintem sem értem volt annak a remasternek, csak mondom, most az a 3000 forint, ez... Na, ott volt. Azzal a csapattal. Egy Android. Az a csapat vigyázott rá, de ott a sima játékban lett mondva, hogy ott a Troy C talált rá és fogadta be. Ezt a iPhone, úgy van. Na akkor srácok, lányok, így reggelre ennyi. Ez is pipa. De ez azért tudni, az, hogy komoly váltás lenne.
Nézd, Fóli, ezt megmutatom gyorsan neked. Konkrétan ezt feldobta így, csak annyi full képernyőbe, és akkor kiválasztottam a friendjeim közül, hogy kiknek akarom elküldeni. És akkor mondta Kisligó, hogy küldjem el neked. Mondom, meg is lepett engem, hogy rendesen akkor, hogy megosztás Facebookon, és akkor behozza a PS-nek a megosztás lehetőségét így rögtön. Ez jó pofa volt. Na köszönöm szépen, hogy és akkor majd délután találkozunk, addig is jótok, sziasztok!